De nem az én kutyám volt, hogy csak eszi, ha van veletek a cím. Annyit tudok ígérni, meg performance vagyok, hogy nem nézem végig, és úgy fogom megosztani. Pont leszarom, hogy most hogy sikerül, vagy nem, de el kell kezdenem élőzni. Hát ez ilyen sikerült, az akkor most mi van? Puh. Ekkora hájfehér, az még. Hát még a Paul gyereknek is, aki Tyson belehúzta az arcát az öklébe, érted? De csorban vagyok, hogyha nem látod volna az első videón, nem árulok zsákba macskát, ezért. A pizza fan megeszi a kőkemény pizzát is, főleg éhes, és kitört a fogam. De hál' Istennek arra jött egy ősi tátos rostafeta, azt így azt mondta, hogy hey, legyen a neve csorba, azt akkor minden oké. Mondom, hogy jó, azt akkor így nem kell fogorvoshoz menni. Amúgy csak kell fogorvoshoz menni, mert nincs 1,5 millió fogamra. Se. Azt mondta az egyik srác nem régen nekem, hogy ő influencer akar lenni. Azt influencereztünk is. Elkezdtünk influencereset játszani. Csak egyből belerőkönyödtünk, mert hát rájöttünk, hogy magyarok vagyunk, nem angolok, vagy amerikaiak, hogy legalább nem perfektül beszélünk angolul. Ez így elég nehéz. Aztán végül is le lehet ezt fordítani. Okosan ingyen. Alá feliratozni. Kurva gyorsan. Úgyhogy lehet, hogy még el is kezdem ezt. Azt így láss rá, mit tudom én. Egy bajom van ezzel. Billy már itt van. Elvileg holnap jön. Gondolom azért pihenjem ki magam. Fürödjek meg kora reggel, fogmosás, mi és más. Már maradék fogmosás, mert ugye ahol nincs fogat, nem tudom megmosni. Nem is nagyon kell már nekem fogat mosni egyébként, mert az mosom fogat amúgy, akinek nincs pénze. Másik fogsorra. Lehet megmosom holnap. A fele már amúgy is vas, ugye teljesen mindegy, orvosi fém, pontosabban, mert a vasfog azért rozsdásodnott a számba, mit tudom én. Azt beszéltük a fogorvos, hogy akkor inkább legyen orvosi acél, ne vas. Nem akarok én rászti lenni. Én már eleve csorba vagyok. Az ős magyar csorba. A világútra. A Dolce Vito Migo Mio. Nézem itt, tudok-e úgy nevetni, hogy látsza, hogy csorba vagyok, az a show. Hárás show. Meg a hárás show. Ez a két show. Majd készülök én. De hát mi várható? Kis prognózis. Most hirtelen így elkezdtem influenceres játszani. Szerintem jobb dolgod is van. Meg kell metszeni a költőfárat, vagy meg kell fújni a költő muzsikárat. Eleve rosszul csinálom, mert magamat nézem, nem a kamerával nézek. De nem akarok mesterkért lenni, érted? Mert nem akarok itt szugerbugerálni. Magamat szugerbugerálom, hogy nézzük már meg ki ez a srác, hogy most tényleg ekkora sztár, vagy a Paris Saint-Germain-es arzenálos. Igen, ezen nincs bojt. Azért nincsen bojt, mert nagyon szeretek egy bojt. És hát az volt, hogy jöttem ki a meccsről, és beszóltam egy arzenálosnak, hogy mi van Giz, de ennyit tudtál. A faszom tudta, hogy szamuráj. Elővette a katonáját, azt levágta a bojtot. Még szerencsé, hogy pont a barátomnak a fejére hullott, azt hitte fru-fru, azt így kereste, hogy hol a darabka, mert akarta vinni, csak nem sikerült neki, úgyhogy come on boy. Na, így beszéltem, ki volt a cigarella. Majd levonjuk, majd hamarabb kikapcsolom. Nem nyomom el, nehogy leszokjatok, hogy mit tudom én, mert
Mi dohányosok szeretünk dohányozni, azt hallod, hogy te döntsd már el, hogy én mikor akarok leszólni a cigarettáról. Tehát ezen annyit szoktam röhögni, hogy tényleg azt hiszed, hogy attól, hogy nem dohányzunk, majd tovább élünk, hogy mire gondoltál? Tehát, hogy szerinted, ha dohányzunk, harab meghalunk. Szerinted pont leszarjuk ezt, nem? Hát pont nem érdekel minket, hagyjál már minket békén, érted? Tehát ezeket a gusztustalan képeket ne. Tehát ilyen képet, hogy ez történik majd velünk. Ez itt kép, tényleg szépen, megmondom én neked mi ez. Ez itt azaz, tákonyos pecsepecsé, steakhouse-ban. Tessék. És akkor kinyitom, hogy ne is lássam, és akkor mit látok? Egy ilyen feliratot. Elég szomorú, hogy itt járunk. Tehát gondolod, nincs annyi eszünk, hogy tudjuk, hogy megdögünk tőle hamarabb. Ez mi van, hogyha azt mondjuk, hogy figyelj csak, az összes dohányos egy szuicid lényegében, csak kultúrával. Semmi vér, tudod? Legalábbis az elején, már a végén lesz, de azt már nem mit csináljuk, hanem a korbonsznak. Én azt mondom, ha dohányzó, gyújts rá. Ha nem dohányzó, soha ne gyújts rá. Mert úgy jársz, mint én, hogy a piszűrőt gyújtod meg most. Hát, ég a piszűrő. Azt ilyenkor mit csinál a bácsi? Fogja, azt így kirobja a picsába. Foly. Már csinálom kell még egy cigit, mert ez csalás, nem? Mondjuk mondtam, hogy levonjuk, plusz, mínusz. Nem csak még egy cigit. De csak azért, mert most tavlok még ezt az influencerséget. De majd jó influencer leszek én. Tudod milyen leszek? De passza. Nagyon jó kicsit. Csorba. Aki vagyunk? F-U. C. Fuck you. Csorba. Gondolj már belőlem, most nem vagyok dohányos. Soha életemben nem gyújtottam rá. Soha életemben nem kell szednem gyógyszert, pulzuscsökkentőt. Meg mit tudom én, így tétezzük fel, hogy én egy makkegészséges, nagyon-nagyon fiatalabbnak látszó tárgy vagyok. Egy analizáció miatt hívom magam tárgynak, tehát tárgylencsére teszem önmagamon, és nem dohányosként. Hogy merészelnek még külön kiírni olyan nagy, hatalmas betűkkel, hogy dohányból? Kit érdekel? Tehát úgy jöjjétek meg magatok a dohányosok, hogy akarjátok, csak ne fújj már pofámba, mert úgy pofán vágnálak gondolatba, egyébként meg is történt. Csak a gondolatrendőrség Tom Cruise-zal kifújt. Tehát onnan tudjuk, hogy ilyen nem lesz. Igaz, Tom Cruise, jó legyél. Nem szedd össze magad, fiam. De haragszok rá, mit bohóckodik, hogy most ő motorra ráugrott egy lufira. Hagyjad már magad, vezmény. És ha valami bajod lesz, majd meglátod. Nem kapsz rétes testét, ezt most mondom. Nicole Kidman ott hagyni. Tudom, hogy még friss az fáj még neked, meg mit tudom én. Lehet, hogy nem kéne ezt így felhoznom, de hogy nem szégyeled magad el. Tehát ilyen nőt ott hagyni. Ja, várjál? Jó, jött ott téged. Ja, bocs, ezt nem tudtam hirtelen. Ez van. Elnézést, Tom Cruise-ot hagyjuk békén szerintem. Ma biztos, hogy be fog baszni, ha ezt meglátja ezt a videót. És felhívja Nikolt. Legalább játszátok ezt, árak vagytok, kötelességetek nekünk példát mutatni. Béküljetek ki, ásó kap a nagy harang. Ez kész. Igaz, Bri? Jaj. Bocsánat, az ásó kap a nagy harangról, még Brián is jut eszembe. Az én asszonykám. Nagyon kis mahom. Isten. Most tényleg még már 9 percnél járunk ki, 5 perc alatt elszívtam volna, mit tudom én most. Akarom én ezt.
eleve miért kell ilyen hosszú videót csinálni így első körökben? Miért nem elég neked 3 perc? Ja, mert még ott nem jársz, mint Mr. Bean. Ja, hát igen. Jó, de neki volt hozzá arca, nézd meg az enyém, ez tök átlagos hájfej. Semmi különös. A látszat néha csal, de ha megiszok egy pár sört, jobban. Ezt rájött. És megittam pár sört. Azt most lehet azt hiszem, hogy én ezt élvezem. Szerinted élvezem? Biztos, hogy nem. Hogy ebből legyen pénzem, hogy én beszélek nektek, csak így ülök, azt mesélek. Hát, ha nem próbálom ki, soha nem tudom meg. Így vagyok vele. Olyan kis herceg, meg bolygóról bolygóra. Most influencer bolygón vagyok, mert akkor játszunk influencer. Csak hát, hogyha valaki szóahéliről beszél, akkor az hogy érti meg, hogy én mit mondom? Most, úristen, ez nagyon nagy meló. És nincsen apparátus, egyedül vagyok. Ha csak annyi az influencer témája, hogy a világ összes nyelvére lefordítom, mondjuk ezt az első 2 videót, csak ennyit. Az úgy adok neki egy olyan motor alkatrészt, hogy akár be is röffelhet. De még mindig nem garancia, hogy ezt meg tudom csinálni harmadjára vagy 4-ére. Ahogy gyakorolni kell. De hát Pudding próbálja az evés, azért fel is töltöm. Látleletet veszek. Bár az én Facebook oldalon elég hallgatok, úgy fel kell tölteni mindenhol. Billy Bird néven. Nem. Nem Billy Bird néven, hanem milyen néven. Na hát, hogy mennyire basic videó ez? Még ilyeneket most kell kitalálnom. Milyen néven? Hát csorba. Csorba. Hát alap, nem? Ezt csinálja Billy is. Még a pólóján is rajta van a saját neve. Az mekkora egó. És milyen ügyesen csinálta. Ismerik is a nevét rendesen. Hát nem csorba vagy, hanem Bird. Hát igen. De hát ez egy teljesen más művészeti ág, mint amit ő csinál. Mondjuk ő is élőzik, csak ő mást. Neki könnyű, mert reflektál. Nekem nincs mire reflektálnom. Mert én azzal kezdeném, amire reflektálnom kéne, akkor én úgy folytatnám, hogy hol vagy Piriánis, Spirit Bird O'Connell. Merre jársz? Így folytatnám. Szívjuk el 2 cigit. Akkor voltak éppen az egyik mondani valója a videónak az, hogy lázdohányos. Amikor beszélek róla, a lázdohányzásról, akkor végül is már teljesen más aspektusból is nézőszömből lehet nézni, mert segíteni próbálok én úgy. Mi a faszért néznél meg egy ilyen hájfejűt, akinek még a foga sincs rendben, hogyha nem értékes számodra. Tehát nem mozgat meg benned semmit, azt így hagyjuk a gecibe. Mások szabad szájú, csúnyán beszél. És hát, mondjuk Istent ismer, úgy hívják, hogy Jézus. De a többi nem ismerem. De még lehet, megismerem. Úgy, hogy Jézus megismertem, itt már mindenre van lehetőség. Mert szerintem Jézus meg Mohamed barátok. Nagyon jó barátok. De hogy Jézus erősebb, mint Mohamed, arra nem tudok garanciát nyújtani. Én arra tudok garanciát nyújtani, hogy Jézus él. Semmi másban. Mert láttam 2005-ben, megjelent nekem. És nem adott semmi. De az arca beszélhet. Azt meg belé véget. Szigorú volt, és a középúton járt. A tekintete. Nem előre nézett, nem lenézett. A 2 között.
Én lázdohányos vagyok, de csak akkor, amikor iszok. Most ittam 2 sört. Bocsánat kérek érte, hogyha ez valakit sér. És jak ide, ha éppen Velszben. Amúgy is öröznek. Én egy hamozó. Előtt van. Már csak néhány csillag ég, újságpapírt hord a szél, dülöngél egy nagy kabát, és vár, újra vár. Hosszú volt az éjszaka, meg ásó, meg nagy harang, meg a kapa. Egy ilyen láterec összenet, hogy voltak éppen magzóregész lennék, vagy mi a fene. Rím nélkül, de nem találtam rá jó rímképletet. Azt mondták régen, nagy költő vagyok, hát a szavakkal igencsak megbicsaklok manapság. Vannak érzések, melyeket szóra váltani csak úgy lehet, hogy elzengek egy kis rím paradicsomot, vagy paprikát. Adok valami ízt, valami savaborsát, hogy mi is az én lelkem, mi is az én valóm, ki az az én magam. Atikát. Atikai patikába elmegyek én megmerengem, terem, tererererem, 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 tererererem. Nagyon 17 percnél járunk, 23 percnél ki kell kapcsolni hivatalosan. El kell kezdeni búcsúzkodni 20 percnél. Nézzük már, még nekem ezt tetszik. Igen, mert végre látom magam, emléket állítok a jövőnek, a családomnak, és a bolygó népének. Amúgy is ez a jövő Billy mellett, úgyhogy nekem fogalmam sincsen, hogy készüljek fel egy ilyen kapcsolatra. Én csak azt tudom, hogy itt vagyok teljes szívemmel. Én csak azt tudom, hogy ennyit tudtam. Megint kijött a cigi, majd lemondjuk. Beszélni magamat, hogy mikor kapcsolom ki ezt a videót, igazából az idő miatt sürget az idő. Így is, meg úgy is. Úgyhogy az állami soraimon azt gondolom, ez a kis cigi az elkojtoltod. És ha elkojtoltom, akkor meg akár mellé is, nem? Ilyen kis angolosan így fogom, azt így kinyomom, így patty. Nem tudom megtenni valamiért, nem tudom, nézed már, még magamba szeretek megint. Az jó, mert akkor boldog vagyok. Csak a hájfejem az nem vagyok magammal kibékülve testileg. Kicsit nagyobb szigor kéne felügyelnem, mert azt gondolom, túl sokat iszok. A gőzt meg ki kell engedni valahogy. Úgyhogy valami alternatív megoldás kéne. Nem akarok alkoholista lenni.